Pelikán is most már nézeget hátra. Az előző gyorsasági hajrát Móron ő nyerte meg. Ez egy picit emelkedett ott az út. Most olybá tűnik, hogy mindenki a másikra vár egy kicsit. Nem véletlenül illeg-billeg Pelikán is. Menjen más is most már elől. Nyilván előről a legnehezebb az ilyet megnyerni. De itt is szurkolnak. Most megindulnak egyszerre. Pelikán itt bal oldalon. Elől van Pelikán. És ki kéne bírni a végéig. De Weijert nagyon jön, de elől van még. Megnyerte ezt is Pelikán. Tessék, szerintem igen. Szerintem érdekes volt de Weijert helyezkedése. Sokszor nézett rá Pelikán kerekére, hogy hol is van. Az biztos, hogy további jóváírásokat szerez Pelikán, és ezzel a fehér trikó az, ha csak nem nyeri meg valaki a szakaszt, amire azért lássuk be, kevés az esély, akkor rajta lesz. Szerintem ez az övé. Igen. Bravo Pelikán. És akkor utána most megy a harc a folytatásért, hát ha még egy néhány méteren keresztül tovább tudják bírni a többiek, lehetséges, hogy Pelikán János itt el is köszön, ahogyan Van Thourenhout is, Ambrosiniék azonban mennek tovább. De Weijert és Ambrosini tehát, aki tudja folytatni. És ne felejtsék, 17 óra 30 perctől jön a mai nap másik nagyon fontos magyar sporteseménye, a magyar futball ünnepe, a MOL Magyar Kupa döntője, telt ház előtt a Puskás arénában, ahol most még azért kevesen vannak, de a televíziós kollégák jelentős része már igen, hiszen 4-től Varteszt, itt a trófea, amiért majd a Ferencváros és a Paks csatázik egymással. Hála Istennek a pókkamera is működik, hiszen ennek a képét látjuk. Főpróbáznak egyet. Eredményhirdetésre, és most még üresek a székek, de ezt néhány órán belül majd máshogyan néz ki. Tényleg nagyon sok mindennel készülünk már a felvezetésre is, úgyhogy 17:30-tól tartsanak velünk, meg addig is. És milyen sokan vannak itt kint. Tényleg érezhető az, hogy ennek a településnek mennyire fontos a Tour de Hongrie és a kerékpársport. És ezt tényleg elmondhattuk az összes településről, igen, hogy mindenkinek szívügyévé vált ez a verseny, és ez olyan jó látni. Ambrosini és de Weijert, tehát ketten maradtak. És kis túlzással már Győrben vagyunk, közigazgatásilag még nem, de hát itt már egymásba érnek a települések. És után ugye Nyúl után Győrújbarát, gyorsasági hajra, és gyakorlatilag itt vagyunk Győrben. A közigazgatási rész az nagyjából 9,5 kilométerrel a vége előtt kezdődik Győrnek, amelyik ugye a Nyugat-Dunántúli régió központja, Győr-Moson-Sopron vármegye székhelye, ugye latinul Arrabona, németül Ráb, ugye a mai Győr helyén feküdt az ókorban Arrabona, és innen ered a város német Ráb elnevezése, az Arrabónából vették ki a Rábot a németek, és első István király, tehát Szent István 1001-ben hozta létre a győri egyházmegyét, és ekkor épült egyébként a székesegyház. A napóleoni háborúkat is megemlítik itt. Ugye az egyetlen olyan ütközetére került itt sor a napóleoni háborúknak, az úgynevezett győri csatára, ami magyar területen zajlott, és a vesztes csata után a franciák megostromolták Győrt. Most pedig nagyjából ugye 130 000 lakos, több egyetem,
És egy kiválóan élhető város Győr. Nagyon szép a barokk belvárosa, gyönyörűen föl lett újítva, ugye a Mosoni Duna mellett Ráb, a Rábca torkolata, ezért hívják a folyók városának. És most a sportélet amúgy is nagyon fellendült, mert hogy az Audi Eto KC, ugye a női kézilabda csapat, azt tudtuk eddig is, hogy világszínvonalú, de most az MB2-ből frissiben feljutott labdarúgó csapat is. Még a végén nemzetközi kupázhat. Hát olyannyira, hogy erre azért sokkal inkább van most már esély, mint az ellenkezőjére. És ne felejtsük el, lesz egy olyan nap, bár még a mostani OTP Bankliga forduló eredményét meg kell várni, hogy rövid időn belül ünnepelheti a Győr női kézi csapata a magyar bajnokság megnyerését, és aztán utána a Győr ünnepelheti hazai pályán egy Ferencváros elleni rangadóval az Európai Kupa szereplés kiharcolását. Húha, ők nagyon bátrak. Mindig is csodáltam azokat, akik ilyen darukra oda tudnak menni, és igen, és azokon dolgoznak. És egy, nem mondom, hogy tervezett reklám, de az egyik leghíresebb magyar. Ó, és egy kerékpárt is leengedtek, ez még hozzátartozik a daruhoz. Szóval az egyik ilyen nagyon híres magyar futárcég, vagy áruszállító cég egyik kamionja is keresztül ment az autópályán ott alul. Külföldön jártál, mindig ezt a céget láttad, ennek a kamionjait. miket észre nem veszel?